Búcsúzik az esztendő. Az óesztendő lépked a dermedt fák alatt. Figyeli az időt, mi gyorsan halad. Pillái könnyesek, ajka fakóra bágyadt, búcsúzáskor mindig felsóhajt a bánat. Az új esztendőt várja, ki szembe jön vele. Nagy fénnyel érkezik, élettel tele, búcsúznak, s mielőtt éjfélt üt az óra, a dermedt fák alatt megállnak egy szóra. Jó, hogy itt vagy, mert nekem menni kell. Az új esztendő erre így felel. Hát tied volt a világ, hát miért nem tudsz örülni? Hiszen téged senki nem tud eltörölni. Könnyeim örömkönnyek, a sóhajam elfáradt. Indulj hát, szilveszter, hadd nézzek utánad. Ég és föld között sziporkázó fénnyel, törzsd a pezsgős pohárt tele új reménnyel. Vigyázd a lelkeket, a boldog ifjúságot, mint őrző angyal vigyázd a föllobbanó lángot. Mert ha éjfélt üt az óra, megváltozik minden, úgy vigyázd a világot, mint a Teremtő Isten. De még nem tudod, az ifjú mire képes, szemét megvakítja mindaz, ami fényes, a fölemelt pohárnak csillogó a gyöngye, ó, vigyázz, ne hulljon bele az ifjúságnak könnye. Adj az embereknek békét, boldogságot, ma éjjel átadom az egész világot. Isten legyen veled, adjon sok-sok szépet, s hozzon e világra a legszebb új évet.